Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Mielőtt libertárius lettem, 17 éven át voltam nemzeti szocialista. Erről szól ez a videó. Visszanézve az akkori saját magamra, elég idegennek tűnik az akkori énem, mintha nem is én lettem volna. De megpróbálom elkészíteni a videót, még ha nagyon nehéz is. Gondolom mindenki kitalálta, hogy az utcán megtámadós történetek és az iskolai zaklatásos, erőszakos történetes videók is többnyire kikről szólnak, illetve kik voltak a támadók. Bár sosem szoktam kimondani, de azért gondolom nagyjából sejthető. Nem tudom, hogy régen hány emberrel beszélgettem erről, de rengeteggel, és valahogy az összes szélsőjobbos fiatalnál kibukott a dolog, hogy az iskolában váltak azzá, akik lettek, ahogy nálam is így történt. Havi, heti, napi zaklatással, kötekedéssel, megfélemlítéssel, vagy akár erőszakos támadásokkal is. Ugye a diák egy idő után besokal, és akkor mit tesz? A tanár nem segít, az igazgató nem segít, az iskola nem segít, a rendőrség nem segít, a szülő nem segít, a politikus nem segít. Tehát a fiatal fogja magát és keres másokat, akik hasonló helyzetben vannak. A 90-es évek közepe után például az interneten. Felment az ember a becsörgős, bepittyegős kapcsolattal, és sok fórumon találta meg a többieket. Téged is bántottak? Meg téged is? De engem is. Tisztára úgy működött, mint egy csoportterápia. De amúgy teljesen logikus, nem? A hasonló emberek a bajban egymásra találnak. Be lehet tiltani ezt is, a könyveket is, jelképeket, véleményeket, de az marhára nem megoldás. Sőt, azzal csak dühítik azokat, akik már amúgy is gondban vannak. Abszolút ostobaság azt hinni, hogy ha befogják az emberek száját, akkor majd elmúlik a rasszizmus meg ilyenek. Ha valóban tenni akarnának ellene, akkor nem betiltogatnának dolgokat. Ez a betiltás olyan, mintha a kormány hozna egy döntést, és holnaptól minden hajléktalant kitiltanának minden városból, és a lakásbérleti díjakat megdupláznák, hogy a szegényebb réteg is eltűnjön. Így ugyan nem lennének szem előtt a hajléktalanok, viszont megnőne a számuk, és kirekesztve élnének a városon kívül. Pont ezért nem megoldás a tiltogatás. Ezek csak bajban lévő fiatalok, akik segítségre szorulnak, de ehelyett gyalázkodást, megvetést, gúnyt kapnak, ami dől a sajtóból, médiából, politikusoktól, ilyen-olyan szervezetektől, meg mindenhonnan. Pedig néha csak annyi kellene, hogy emberszámba vegyék azt, akinek valami problémája van. Itt Amerikában él egy olyan fekete fickó, aki egy rakás Ku Klux Klan tagot rávett, hogy hagyják ott a szélsőségességet. Hogy hogyan tette? Egyszerűen csak leült velük beszélgetni, és összebarátkoztak. Magyarországon is csak ennyi kellene, leülni emberekkel és beszélni velük. Főleg, hogy sokuk nem agresszív, hanem csak áldozat. Ehelyett gyűlöletkeltés megy, állandó jelleggel, mert a földön lévő embereket a legkönnyebb rugdosni. Visszatérve a témára, nálam is ez volt, egyre másra történtek az iskolában a dolgok, az iskola előtt, az utcán, a szórakozó helyeken. Hát persze, hogy nekem is elegem lett belőle, és próbáltam a sarkamra állni. Akkor voltam 14 éves. Sok emberrel megismerkedtem, koncertekre is mentem néhányszor, megemlékezésekre, becsületnapjára. Amellett nemzeti gyűlésekre is, mint például a régi mélyép összejövetelekre. Cikkeket írtam, videókat készítettem meg ilyenek, de semmi más nem történt. Persze azokkal a cikkekkel ma már nem tudnék azonosulni, meg úgy az egész világnézettel sem, viszont soha nem támadtam senkire, verekedéseknél pedig kizárólag önvédelemből ütöttem, ha valaki rám támadt. Azt mondanám, hogy a gyűlölet valahogy a félelem és az undor keveréke. A félelem kialakul a folyamatos terror miatt, az undor pedig az zaklatók viselkedése miatt. A kettő együtt válik gyűlöletté. Ami nem jó, viszont meg lehet érteni. Tenni lehetne ellene, és kellene is, csak nem úgy, ahogy a nagy okosok teszik odafent. Eleve, ha valakire rászállnak az iskolában, 4-5 kisebbségi egy magyar gyerekre, az is rasszizmus. Ott azt kéne azonnal megállítani, de nem állítja meg senki. Mondhatjuk, hogy a rasszizmus az rasszizmust szül, a gyűlölet pedig gyűlöletet. Nem kéne valami hivatalnak kivizsgálnia, hogy miért ez a helyzet? Ha bárki rákeres arra, hogy iskolai erőszak,
akkor csak olyan videókat találni, ahol a kisebbség csapatokban veri a magyar gyerekeket. Miért van ez? Aki ezt meghagyja, az a rasszizmus és a szélsőjobb kialakulását segíti elő. Egy szó mint száz, a szélsőjobbos fiatal az Magyarországon mondhatni mindig így indul útjára. A kivándorlásomnak is ez volt az egyik oka, hogy láttam és tapasztaltam, hogy mi folyik az iskolákban, az utcán sincs biztonságban az ember se sehol. Arra gondoltam, hogy ha majd egyszer lesz gyerekem, akkor hogy fogom iskolába küldeni. Minden nap félhetek, hogy összeverik. Úgyhogy 26 évesen átkeltem az óceánon. Itt is maradtam, aki voltam, nagyon lassan történt a változás. Előtte egy szervezet tagjaként még éveken át utaztam mindenfelé, tényleg bejártam egy rakás államot, fényképeztem, kamerával felvételeket készítettem, részt vettem mindenféle tüntetéseken, felvonulásokon. Mentem az arizonai határa is riportfilmet készíteni. Ahová mentünk, gyűlölet fogadott minket, őrjöngő tömeg. Volt, hogy kaptunk kőzáport, üvegekkel dobáltak minket, ránk támadtak. Láttam verekedéseket is, mikor védekezett a mi oldalunk. Voltak, akik fejéből dőlt a vér, mert bekaptak egy követ, vagy épp olmosbottal ütötték le őket. Átmasíroztunk a könygázfelhőkön, dühöngő tömegeken át, valóban veszélyes helyzetek voltak. De elismétlem, mi sosem támadtunk senkire, még a szlogen is az volt, hogy nem kezdünk semmit, de mindent befejezünk. Igazából a kiutazásom után személyesen nem is volt gondom, sétálhattam az éjszaka kellős közepén az utcán, senki sem akart rám támadni. Csak egy csapat helyi fekete fiatal volt, akik az autójukból mindig üvöltöztek felém. Rám dudáltak meg ilyenek, de sosem szálltak ki, mert nem tudhatták, hogy volt-e nálam önvédelmi fegyver vagy sem. Úgy néztem ki, mint akinél volt, úgyhogy nem próbálkoztak, tehát nem voltam veszélyben. Ahogy teltek az évek, elérkezett 2011. Megindult itt a politikai kampány a 2012-es választásokra. És akkor figyeltem fel dr. Ron Paulra, ő a libertárius öregúr, aki logikusan beszél, aki mindenkit egyenlőnek tekint, aki észszerű dolgokat mond, aki szabadságot hirdet mindenki számára. Volt nálam egy fél éves átállás, ahogy hallgattam a beszédeit, szépen lassan áttértem a szélsőségből a libertáriusok csoportjába. Az élni és élni hagyni hitvallás vette át a régi ideológia és a rasszizmus helyét. Homofób voltam, de aztán már nem lettem az. Semmi bajom az LMBT-sekkel, támogatom a jogaikat. Marihuána ellenes voltam, de aztán annak is utána néztem. Sosem próbáltam, de nem vagyok már ellene. Nem károsabb, mint az alkohol vagy a cigaretta, sőt. Bajom volt a zsidósággal, de már nincs. A legjobbat kívánom nekik is. Remélem egyszer majd kibékülnek a palesztinokkal is. A romákkal főleg volt bajom, mivel ők csináltak belőlem szélsőjobbost. De már nincs bajom velük sem, csak szeretném, ha beilleszkednének, és nem bántanának ők sem senkit, és békesség lenne Magyarországon. Úgyhogy ennyi volt, nagyjából 1995-től 2012-ig tartott ez az időszak, 2012 óta pedig libertárius vagyok, és a békességben hiszek. Amíg engem hagynak, addig semmi probléma, amíg megvannak a jogaim, megvannak az önvédelmi fegyvereim, addig nem félek. Mindenkinek ugyanezeket a jogokat kívánom, és a legjobb életet, attól függetlenül, hogy kinek mi a neme, kora, származása, szexualitása, vagy akár politikai nézete. Mindent összevetve, ami ijesztő, hogy manapság a progresszívek és a balliberálisok, demokrata párti szavazók, BLM-esek és társaik ezerszer durvább dolgokat mondanak, mint amiket én hallottam a 17 év alatt. Ráadásul ezek az erőszakos, gyűlölködő szövegek már a társadalomban teljesen elfogadottá váltak. Szó szerint divattá vált gyűlölni a fehéreket, főleg a férfiakat. A rasszizmus ezen formája teljesen elfogadottá vált. A lényeg annyi, hogy mindenki meggyőzhető, a szélsőjobbosokat is középre lehet téríteni, viszont nagyon nem úgy, ahogy most történnek a dolgok. Ami most történik, az erőszak, gyűlöletszítás, mocskolódás, gúnyolódás. Ezzel szemben, amire szükség volna, az az iskolában rendteremtés, az ott lévő erőszak és zaklatás megszüntetése, az utcán és szórakozóhelyeken kialakítani a közbiztonságot, az önvédelmi jogokat és eszközöket pedig engedélyezni kellene.
Első lépésben ez már is megoldaná a problémák jelentős részét. Aki valóban meg akarná szüntetni a szélsőjobbot és a rasszizmust, az ezekkel kezdené. Ez voltam, ez lettem, a múltat letagadni nem kell, de ma már sok mindent máshogy látok. Szeretném, ha a fiatalok nem kerülnének olyan helyzetbe, mint én voltam.